A jegyzőkönyvben az adókülönbözet az meghaladta 40 milliárd forintot. Tudomásom szerint a büntető jegyzőkönyv ezután nem hagyta el a házat, tehát innentől kezdve soha kiküldve az adóhivatalból nem lett. A 2011. május végéig voltam az igazgatója, gyakorlatban április 1-ig a KÜIG-nek. Én ezen időszakban találkoztam szorosabban munkámból kifolyólag Davida Mariannal, és neki akkor mi volt a pozíciója, mint az ő most? Ő ellenőrzési főosztályvezető volt, mint most. Igen. És ezen időszakból tudom azt mondani, hogy az, hogy ő személy szerint közvetlenül utasítást nem adott, vagy személy szerint közvetlenül ellenőrzésben nem avatkozott be, és annak végkimenetelét nem befolyásolta, ez nem igaz. Egy megbeszélést kellett összehívnunk, amikor ezen cégnek a képviselőit behívtuk. Ami érdekes, hogy ezen cégnek a vezetője ezen tárgyalásnál, amin hárman voltunk ott navosok, a tárgyaláson fölállt, és közölte, szó szerint idézem, és ezt a másik két kollégám is hallotta, megyek Katikához, ő majd segít nekünk elintézni, mit annak idején a feltételes adó megállapításnál segített. A cég, amelyről nem beszéltem és adótitkot nem árultam el a céggel kapcsolatban mindvégig, annyit elmondhatok, hogy amerikai cég, 28-án 9 órakor az ellenőrzési főosztályon egyeztetést tartanak az adott cég ellenőrzése ügyében. A kiemelt adóalanyok főigazgatósága részéről Rákosa Melinda volt jelen főigazgató helyettes, aki ugye úgymond levelezte is ezt a találkozót, és Davida Marian személyesen, mint ellenőrzési főosztályvezető, és a következők hangzottak el az ellenőrzési főosztályvezető részéről. Ennél a cégnél a nemzetközi ügyleteket, amiket kollégáink felderítettek, azt ez a cég ő szerinte megtehette, ezt úgy hívjuk, hogy agresszív adótervezés. Ezt a szót én tőle tanultam meg aznap. Majd nekünk esett, és azt mondta, hogy egyébként is egy olyan cégnél, amelynek feltételes adó megállapítási szerződése van a minisztériummal, ott a NAV-nak semmi keresnivalója, ott mi ne ellenőrizzünk. A revizor Lotus-t, ez a belső elektronikus levelezési rendszer a hivatalba, küldött nekem is CC-zve, és közölte, hogy tudomása van arról, hogy a KAIK folyamatosan egyeztett az FO-val, az ellenőrzési főosztályával és Davida Mariannékkal, és kérték tőle, hogy a 2010. szeptemberi jegyzőkönyvet változtassa meg, tekintse tártalannak, és csökkentse 40 milliárd forinttal az adókülönbözetet. Nem akarta senki aláírni a jegyzőkönyvet. Kialakultott egy egy-két napos hiszti, kétségbe voltak esve, nem voltak hajlandók a revizorok aláírni. Hosszas húzavona után az adóellenőr hajlandó volt aláírni a jegyzőkönyvet, de másnap nyugdíjasztotta magát és elhagyta a hivatalt. Azon négy főből, akik a Davida Marian személyes utasítás, akiket Davida Marian személyesen utasított akkor az irodájába ezen ügyben, hogy mi történjen, és hogy nemleges jegyzőkönyv készüljön el, ez történt ugye január 28-án. Azon négy főből három ember április 1-én el volt távolítva. És végül is állományban maradtam, de egyelőre nekem azt egy évet töltöttem Budapesten tanácsadóként, majd utána látva, hogy gyakorlatilag értelmetlen ide Pestre feljárnom, mert a munkámra már az érdemi munkámra nem tartanak igényt, ezért hazamentem Kecskemétre, ahonnan indultam, én kecskeméti lakos vagyok, és jelen pillanatban volt igazgatóként, volt központosított ellenőrzés igazgatóként, és az információ technológiai támogató szakterület alapítójaként, létrehozójaként és országos szervezőjeként jelen pillanatban operatív adóellenőr vagyok, és a fő feladatom a kisadózókat az utcán ellenőrizni, hogy adnak-e nyugtát. De én nem léptem ki a szervezetből, mert lojális vagyok a szervezethez, még mindig, ezek után is, és én adóellenőrnek tartom magam. Egyébként három diplomámban informatikus közgazdász vagyok, plusz adótanácsadó, és én szeretnék ebben a szervezetben szakmai munkát végezni, remélem egyszer elérkezik újból ez a pillanat.